köszöntök mindenkit nagyon sok szeretettel itt az első szifonos egészségnevelésünkön, aminek a témája a függőség és a drogok. Most nagy részben drogokról is fogunk szólni, de általában egy ilyen függőségek, mizu ezzel, hogy van ez, kinek, hogy, majd meglátjátok, szépen végig fogunk menni. Én Drávai Zorka vagyok, 6 éves orvostanhallgató, vagyis végzős orvostanhallgató vagyok a Szegedi Orvosi Egyetemen. A függőség mindenkinek lehet. Jó, tehát ezt majd látni fogjátok, hogy igazából ez egy olyan betegség, és tényleg mondhatjuk betegségnek, amiben sajnos nagyon sokan beleesnek, és mindenki veszélyeztetve van. Majd meglátjuk nagyjából a rizikótényezők, mik lehetnek erre, de ez a lényege, hogy nagyjából lehet. Na mi az a függőség? Ezt nagyjából látjátok itt leírkálva. Ugye maga a függőségnek a jelentése, az ott a felső két sorban látható, hogy az elsőben ragaszkodást, hozzászokás, szükségletet jelent. Ugye ez nem egy negatív dolog feltétlenül, viszont mi magát, a függőséget elég negatív szemléletből szoktuk nézni. Amit az orvostudomány már a betegségnek hív, az ugye az addikció, vagy úgynevezett szenvedélybetegség. Ez egy pszichiátriai terminológia, általában addiktológusok szoktak ezekkel a betegekkel foglalkozni. Jó, látjátok felsorolva nagyjából a definícióját. Nagyon fontos, hogy hátrányos helyzetbe hozza azt a személyt, aki ugye éppen függ valamitől, illetve a környezetét is. Most, hogyha példát szeretnétek erre, akkor például egy alkoholista, az addig iszik, amíg tönkreteszi az immunrendszerét, nem fog bejárni dolgozni, ebből a családja is ugye nem fog pénzt keresni, nem tudja eltartani gyerekeket, jó? Tehát ez ezt jelenti. Kényszeres viselkedési mintákból nem tudja megállni, hogy ne foglalkozzon éppen a függősége tárgyával, és irányítja a viselkedését, nem tudja abba hagyni, folyamatosan csak az egy a célja, hogy megszerezze a függőségének a tárgyát. Most majd mindjárt beszélünk arról, hogy mik lesznek azok. És ezek ugye látjátok, hogy igazából hétköznapi cselekedetek lesznek nagy részt. Jó? Egy picit az anatómiát nem kell tudni, én se szeretném tudni, ha nem lenne muszáj. Az a lényege az egésznek, hogy van egy úgynevezett agyi jutalmazó rendszerünk. Abban vannak bizonyos körök, bizonyos anatómiai egységek, amik az úgynevezett jutalomérzést okozzák az emberben. Tehát, hogyha, mit tudom én, iszik ugye az emberke, boldog lesz, jókedve lesz, ugye a részegség egy ilyen euforikus állapot, megfeledkezünk a problémáinkról, ezt úgy veszi le a szervezet, hogy ez egy tök jó dolog. És akkor szuper, hát hogyha tök jó dolog, akkor miért ne csináljam? És akkor még csinálom, és ugye ez egy ilyen csúnya kör lesz egy idő után. Így működik. Jó, tehát ugye maga az addikció, van egy ilyen, most ez pont a drogra van kiélezve, de van ez a megerősítő hatás, ez amit a jutalmazó rendszer csinál. Aztán ugye sóvárok, hogyha nem kapja meg azt a pozitív befolyását a szervezet. Ez a binge, vagy kontrollvesztés, ez amikor ez már eléggé benne vagyunk itt az addikcióban, ott a lent itt, amit látok. És utána megyünk vissza, ugye a megvonásod pedig pont egy negatív van, és utána majd ezt nem szeretné a szervezet. Tehát, hogy nagyon rossz, hát mivel tudom jobbá tenni? Hát persze megint a szervezet, és ezért látok egy kört. Ez egy latinul mondjuk, hogy circulus viciosus, egy ördögi kör. Folyamatosan is egyre rosszabb és egyre rosszabb. Jó, tehát ennek ez a lényege. És akkor ilyenkor szoktam mondani, hogy minden fejben dől le. Hát valamilyen szinten igen, de nem úgy értve, hogy most akkor elhatározom, és akkor nem leszek többé függő. Ez egy betegség. És igen, egy agyi betegség, hogyha ilyen csúnyán akarok, vagy konyhanyelven akarok fogalmazni, de ez lesz a lényeg. Soroljunk dolgokat, hogy mitől lehet függeni. Azért már mondtam egy-két dolgot, de bármi, ami ezen kívül még eszetekbe jut. Jó, alkohol, drog, sorozat, jó? Étel, nagyon jó. Bármi más? Mindenki, micsoda? Testmozgás, az is szuper. Mindenki használja.
Facebook, jó? A válasz erre amúgy az, hogy mindentől. Jó? Ami pozitív befolyással van a szervezetre, attól lehet függeni. Tök jó például, Levi, hogy mondtad a testmozgást, az ugye nem gondolná az ember, az is egy tök hétköznapi dolog. Viszont, hogyha mondjuk van egy testépítő, aki mondjuk abból mondjuk jó visszajelzéseket kap, megnyer versenyeket, stb. Az ugye egy idő után bele tud menni ebbe. És akkor itt amúgy ugye az alkohol, dohányzás, amit például nem említettetek, kávéfüggőség, ugye az is egy számítógép vagy sorozat, szex, evés vagy édességek, munka. Ez például Ázsiában nagyon gyakori, hogy borzasztóan, tehát hogy volt már, hogy ilyen túlóra korlátozásokat kellett csinálni, mert egyszerűen olyan szinten nem, tehát hogy rosszul lettek az emberek, és a munkából kellett őket kórházba vinni. Jó, hát vásárlás, szerintem ezt a lányok jobban szokták tudni. Igen, és akkor a Facebook, social media, ez ugye szerintem a mai napon, vagy a manapság is, és mindegyik eltette ott hátul, nem ezért mondom, de sajnos ez a mai fiataloknál még jobban jellemző. Jó? Oké. Egy picit, egy nagyon-nagyon röviden, csak annyit, hogy ugye az alkoholra kitérve, az egy picit hasonló, mint a drog, súlyosabb problémát tud okozni, gyakori is, főleg az idősebb társadalomban, de már egyébként a fiataloknál is. A fiataloknál szerintetek ott van az akut vs. krónikus, az azt jelenti, hogy aktuálisan, tehát hogy gyorsan történik, vagy egy hosszú távú folyamatról van szó, ez a két szakterminológia, amit használunk az orvoslásban. Szerintetek a fiatalokra melyik jellemző inkább? Most ezzel átnehezet kérdeztem. Aha, igen, nagyon jó. Az akut. Miért az akut? Hát mert hogy egy alkohol probléma, hogy lehet egy fiatalnál? Hát úgy, hogy szarrá vedeli magát a buliban, jó, és akkor alkoholmérgezéssel viszik be, és akkor jön a gyomormosás, meg az egyéb minden szuper dolog, amit ő se szeret, meg hajnali 3-kor az orvos se szeret, úgyhogy azt is tessék majd odafigyelni a bulikban, hogy mértékkel, mert lehet, csúnya dolgokat lehet összeszedni, és ebből is alakulhat ki egy függőség, tehát van akútan, tehát hogy mindenki lehet, hogy csak évente 2-szer, de odáig issza magát, hogy kórház és detox. Jó? A krónikus az sokkal gyakoribb, és az inkább az idősebbekre szokott, bár mondjuk ez most már szerintem felborult. Ugye ott az, hogy vannak nagyon sokféle besorolások, van, hogy zugivó, van, hogy tényleg csak így alkalmanként, de akkor egy hétig folyamatosan iszik, nagyon-nagyon-nagyon sokféle van, ezt szerintem nem akarom részletezni, de tehát annak megvannak a hosszú távú következményei. Ugye nem a legjobb, ugye nagyon sok például Magyarországon majdnem a legmagasabb, hogyha nem is az egész világon, de Európában a májcirózis, ugye az alkohol a májat bántja, az itt Magyarországon borzasztó magas, és ebből a májkarcinóma, a májrák, és akkor sorolhatnám még a többi minden káros hatását. Jó, van egy úgynevezett megvonási szindróma. Ezek a megvonási szindrómák, ez minden függőségnél megmutatkoznak. Itt nagyon sok, ezt a pszichiátria tételemből vágtam nektek ide ki, nem kell tudni, hogy miről van szó. Amik fontosak, ez az úgynevezett delirium tremens, ez arról szól, hogy az emberke már odáig jutott, és annyira sóvárog az alkohol után, hogy halucinál. Remeg, izzad, szarul van, de nagyon. Most a pszichiátrián volt egy betegünk, akit nem tudjuk, hogy élte túl. Ő is egy megvonási szindrómában szenvedett éppen. Nagyon, tehát hogy tényleg nem tudjuk, hogy élte túl az úriember, sikerült neki, csak ezzel majd később megbeszéljük, hogy az a baj, hogy ez nem mindig elég nekik figyelmeztető jelnek, még hogyha egy ilyet túl is élnek, akkor sem. Jó, az inszomnia az alváshiány, vagy hát az alvászavarokat jelenti, látjátok azért, az anorexia az, hogy nagyon lefogy, kóros soványság, ortosztatikus hipotenzia, az mindenkinek szokott lenni. Volt-e már olyan, hogyha hirtelen felálltok, és így megszédültök? Na, ez az. Leszaladt hirtelen a vérnyomása az embernek. Jó, izzadás,
Látjátok, hallás és látási halucinációk, főleg alkoholnál fordul elő egy úgynevezett egg-bomb-szindróma, ami azt jelenti, hogy ilyen, mint hogyha a bőre alatt mászkálnának rovarok, meg mit tudom én, tehát az is egy elég ijesztő halucináció tud lenni. Jó, és hát látjátok, hogy a vége, az igen, az a halál lehet. Hogyha ez nincs rendesen kezelve, nem kap időben segítséget, ez elég súlyos dolgokig tud elfajulni. Jó, hát itt is nem tudom, remélem, hogy a legtöbbőtök angolos, de majd fordítok azért valamennyire. Ez annyi, hogy a megvonásnak, amit az előbb megbeszéltünk, azoknak az általános tünetei. Jó, sóvárog, ilyen kicsit ez a brain fog, ez ilyen zavaros a tudata, nem igazán van képben, de ugye látjátok, hogy megvan mindegyik napnak körülbelül egy hét alatt lezajló tünete igazából. Úgyhogy, de ezt csak így érdekességképpen hoztam, ezt nem olyan fontos. Na, és akkor most áttérünk, az alkoholról így szerintem elég volt, áttérünk a drogokra. Vagyis hát, drogok vagy kábítószerek, ezt majd mindjárt megbeszéljük, de akkor most mondjuk úgy, hogy drogok. Mondjatok nekem drogokat. Csak így, ami eszetekbe jut. Tényleg, nyugodtan. Marihuana, nagyon jó. Speed. Kokain, nagyon jó. Jó. Heroin, igen. Jó. Még esetleg, ami nagyon gyakori, vagy hát gyakori, remélem nem gyakori senkinek, de amiről mondjuk még esetleg többet lehet hallani. LSD. Így van, LSD csinál. Ezek jók. Jó, hát ezeket most szinte egyébként nagyjából mindegyiket. Ugye a mák, az ópium származékok, morfium, ugye azt gyógyszernek is használják, mint fájdalomcsillapító. Kokain, itt az LSD, ami nagyon szuper volt. Ezeket majd megbeszéljük, ez volt a speed, és akkor ugye az ecstasy, amit még nem mondtatok. Nagyjából így néznek ki, tehát ezeket, tehát például a speedre, most erre kimondja, hogy speed, ez olyan, mint hogy egy kis gyógyszer lenne, nem lehet megkülönböztetni. Az LSD-ről azt kell tudni, hogy ez alapvetőleg egy savszármazék, amit folyékony formában állítanak elő, és azért adják ilyen cuki kis matrica meg papírformákban, mert a papírra itatják rá ezt a folyadékot, és akkor, hogyha a cukros bácsi az iskola előtt ezeket kínálgatja, akkor az valószínűleg, meg ezek a cuki kis rózsaszín, mit tudom, mindenféle formácskájú kis dínó, meg nem is tudom, mi van még ott, minek szívecske, nyíllal átlőve, meg egyebek, tehát hogy ez pedig az ecstasy, ez tipikusan így szokták. Oké, na, ami lényeg a kábítószereknél, a csoportosításuk, ami fontos. 3 van összesen. Az egyik, az nagyon jó volt, a serkentő hatású, ezt úgy hívjuk, ami pezseg, felpörget, stb. A lazító hatásúra, mint mondtál, azok általában a gátló vagy szedáló hatású szerek, és a harmadik, azok pedig a halucinogének. Na, és akkor itt vannak hát 3 csoportra van osztva, ugye vannak a fizikális hatásai, tehát ami a testeden fog megjelenni, vannak a pszichikai hatásai, ugye ez a része, 1/3, az, ami ugye főleg az idegrendszeredre hat, és utána, hogyha valaki túladagol, akkor ott látjátok lent, hogy nagyjából mi történik. Ugye a heroint azt beszéltük, hogy ez gátló. Azt látjátok is, ugye hányinger, ilyen vakarózik, tök álmos lesz tőle, akkor nem igazán tudja, merre van, viszont fájdalomcsillapító hatása van, azt ott látjátok, illetve eufóriát okoz, ilyen nagyon és hangulat, meg ez a nagyon chill. Jó. Viszont, hogyha túladagolja, akkor például már látjátok, ott alvászavarokat okozhat. Jó? Tehát átfordul, átkapcsol egy nagyon nem jó dologba. Oké. És hát ugye függőséget okoz, az egyértelmű. Jó. A kokain, azt ugye beszéltük, hogy az inkább a serkentők közé tartozik. Ugyanezt látjátok ugyanebben a formában, csak itt pont, hogy
az ellentétje, tehát ezt mondhatjuk azért is kék, meg piros, kicsit ilyen ellentétes dolgok. Melege van, folyamatosan úgy érzi, hogy neki nyüzsögnie kell, felpörög a szíve, kicsit vannak ilyen paranoiák, meg ilyen szorongásos történetek közben, nagyon beszédes lesz, nagyon határozott, hogy én most itt megdöntöm a világot, meg én vagyok a faszagyerek. Csak aztán jön a túladagolás, és azok például alkalmi epilepsziás rohamokat is tudnak okozni. És hát ugye szintén túladagolva minden egy idő után minden halálhoz vezet. És akkor a halucinogének, az LSD-k, azok pedig megint ugyanígy lehet csoportosítani, de hát ugye ezek fogják az igazi halucinációkat okozni. Tehát ez lesz az, hogy mindenfélét képzel, ami nincs is ott. Nagyjából látjátok, hogy tehát a serkentők és a halucinogének nagyon hasonló hatásmechanizmussal működnek. Nem 100%-ban, de azért nagyon hasonlít. Jó. Oké, tehát akkor serkentők, gátlók, halucinogének. Na most a halucinációról azt tudni kell, hogy ez lehet nagyon-nagyon szuper, mert azt képzelheted, hogy hű, de nagyon cuki az a rózsaszín egyszarvú, ami ott ugrál a szivárványom, meg hogy te is utána ugrálsz, és akkor kiugrálsz a 7. emeleten az ablakon, már volt már ilyen, meg hogy Pokémonnak képzelte magát a gyerek, és belenyúlt a konnektorba, hogy ő majd vezeti az áramon. Hát tényleg vezette, csak a végén nem maradt meg. Viszont ezek ugye átfordulhatnak nem túl szép halucinációkba is. Főleg LSD-nél vannak úgynevezett bad tripek, amik tehát nem a rózsaszín fluffy unicornnak lesz a története. Azok tényleg nagyon csúnya, nagyon ijesztő dolgok lesznek, és általában a betegek, meg hát ugye a függők, azok félelmükben csinálnak olyan dolgokat, amiket alapvetőleg nem tennének meg, akár öngyilkosságig is mehet. Illetve vannak még az LSD-nél, ami fontos, hogy vannak úgynevezett flashbackek, amikor nem használja a szert, tök tiszta, már akár hetek óta nem használt semmit, akkor jön egy ilyen halucináció. És ez is szerintem tök ijesztő tud lenni, hogy tudod magadról, hogy nem áll semmilyen szer befolyása alatt, és mégis jött egy halucináció, és akkor ez most Jézusom mitől van. Sajnos tudnak okozni. Igen, tehát, hogy azok általában súlyosabbak, meg akár többször is előfordulhatnak ezek a rosszabb halucinációk. Jó. Oké. Ha bármi kérdés van, akkor nyugodtan szóljatok közbe. Hát, erre mindig azt szoktam mondani, hogy nem szeretném, hogyha úgy néznék ki, mint ott nektek bal felső sarokban a tanár úr, meg hát azért ez nem 100%-ig így van. Amiért ezt a képet beszoktam tenni, az a bal alsó sarok. Hogy hogyan látja a függő a függése tárgyát. És tényleg, tehát ez egy annyira jó hasonlat, hogy egy kiszáradt sivatagban egy pohár víz. Semmi más nem érdekli, csak az egy dolog, és csak azért fog hajtani, hogy azt megszerezze. Jó, ez ebből a szempontból tök tanulságos. Jó, igen. Nem. Azt kell tudni, főleg a kábítószer használókról pont ezért, mivel tényleg semmi más nem érdekli őket, csak ezért hajtanak, nagyon-nagyon-nagyon le tudják rontani az egészségüket, az immunrendszerüket, lefogynak, mert még az evés sem nagyon érdekli őket egy idő után, és ez egy ilyen öngerjesztő folyamat, ami csak egyre rosszabb, és hogyha nem a túladagolásban hal meg, vagy nem azért, mert mondjuk olyan anyagot vett olcsóbban, ami mondjuk nem volt teljesen tiszta, vagy valami más cuccot kevertek bele, ami meg aztán egészségkárosító hatású még jobban, akkor egy idő után azért fog meghalni, már nincs, tehát hogy vitaminhiányai vannak, túlságosan lefogyott, összeszed mindenféle szutyok, opportunista fertőzést,
mit tudom én, a használt tűtől éces lesz, tehát és akkor sorolhatnánk, rengeteg mindenben meg lehet így halni. A depressziót én azt szoktam mondani, hogy 2 aspektusból lehet nézni a függőségnél. Vagy az, hogy azért választok valami szert, Facebookot, bármit, mert nincs semmi, ami kimozdítson ebből a szürkeségből és ebből a monotonitásból, vagy az éppenséggel, ne adj Isten, depressziómból, ami lehet enyhe, súlyos, vagy bármekkora depresszió. És utána ugyanez vissza is tudod lökni. Mert hogyha nem kapom meg mindig azt a visszacsatolást a jutalmazó rendszerem, ugye vagy hogyha nem tudok esetleg hozzájutni a függésem tárgyához, ami mondjuk a Facebookkal egy kicsit egyszerűbben mindenki előrántja a zsebéből a telefont, viszont egy kábítószernél már egy kicsit azért nehezebb ugye hozzájutni, akkor ez vissza is tud taszítani. És ugyanez, hogy megint egyre jobban megyünk bele ebbe a körbe. Jó, hát igen. Ez a hagy felejtsek el mindent egy kis ideig. Ez egy menekülő út a hétköznapokból, a nehézségekből, stb. És majd igen, mindjárt megbeszéljük, hogy lehet ezen segíteni. Jó, hát függők, igen, a legelső évemben az orvosin volt egy kurzusunk, most az lényegtelen is az egészségneveléssel kapcsolatos, és jött egy úriember, aki mesélt nekünk az életéről. Ő 10x évig volt nagyon súlyos függő, heroinista is volt, szerintem kokaint is használt, 10 évesen került bele az egészbe, elszökött otthonról, rossz társaságba keveredett, nagyon sokáig szenvedett vele, tehát mondom, azt hiszem, körülbelül ilyen 6-7 éve volt szerhasználó, amikor másodjára vagy harmadjára került be kórházba, de ez az alkalom az volt, amikor újra kellett éleszteni. És többször is az éjszaka folyamán. Egyrészt már verekedésbe keveredett, másrészt már kábítószert is használt aznap. És akkor volt egy olyan döntése, hogy akkor itt volt elég, mert nem éri meg, hogy odáig jusson, hogy utána ne keljen föl többet, és akkor elment elvonóra, akkor még jobban működtek Magyarországon is ilyen intézmények, ami kifejezetten erre szakosodik, és ott is hagyta, utána csak visszakerült, és akkor nagyon-nagyon nagy nehézségek árán ő a vallásban találta meg a segítséget, ő nagyon nagy hívő lett, és azóta is egy borzasztó okos és értelmes emberről van szó, rengeteget olvas, saját magát képzi, mert ugye az iskolát nem végezte el, gimnáziumból kikopott, és nem kap munkát, nem kapott akkor munkát már több éve. Tehát egyszerűen otthon dolgozott, így a családját próbálta segíteni az otthoni munkával, és ez is egy elég megterhelő dolog volt számára, de akkor már egy jó 8-10 éve tiszta volt, amikor nekünk tartotta ezt az előadást. Nem mondjuk, hogy gyógyult. Olyan nincs, hogy egy függő gyógyult. Olyan van, hogy tiszta. Nagyon sokan, majdnem szerintem mindenki, aki függő volt, az napra pontosan tudja, hogy hány napja nem használt szert. Főleg ez ugye most az alkoholistákra és a kábító szerfüggőkre érvényes. Napra pontosan, ő is tudta napra pontosan, meg tudta mondani. Úgyhogy ez egy ilyen teherrel élni szerintem nem egyszerű. Vannak segítségek, van ebből kiút. Ami nagyon fontos, hogy szerintetek mi kell ahhoz, hogy valaki le tudjon szokni? Vagy hát ne használjon szert, vagy ne igyon, vagy bármi. Most a legkisebb függőség, tehát egy dohányzásról is beszélhetünk, az egy ilyen elég gyakori, és amúgy nem egy olyan hű, de nagy probléma, de azért nem egy ilyen súlyos dolog. Mi kell ahhoz, hogy 3 dolog egyébként, mi az a 3 dolog, ami ahhoz kell, hogy valaki le tudjon szokni? Nagyon fontos, hogy az ember akarja, le akarjon szokni. Mert te nem fogod tudni rákényszeríteni, megerőszakolni nem fogod tudni.
A másik, az nagyon jó volt, a támogatást mondtad, ugye, a környezete, a családja, a barátai, támogatása. Most beszéljünk egy dohányosról. Hogyha te le akarsz szokni, de az egész baráti társaságodban mindenki dohányzik, akkor sokkal nehezebb lesz, hogy te le akarsz szokni, mert úgyis a haverokkal kimész, akkor ez a társasági dohányzás benne van, és ez mindenhol így van. Tehát, hogyha a környezeted nem segít hozzá, lehet, hogy meg tudod csinálni, de 20-szor olyan nehéz lesz. És amit mondtál harmadiknak, a segítség, ez egy kicsit a környezeti támogatásban is benne van, viszont én átforgatnám abba, hogy a szakszerű segítség. Jó? Tehát egy jó orvos, egy szakember, aki jó tanácsokkal lát el, akár gyógyszeres kezelést is lehet adni komolyabb addikciókra. Tehát ez a 3, ami nagyon fontos segítségnek. Jó? Ugye vannak ilyen mindenféle klubok, meg ugye anonim alkoholisták, ott amúgy oda be lehet menni, az tényleg név nélküli, ott ráadásul ilyen mentorprogram is van, hogy akik már régebb óta tiszták, azokat adják mentornak az újaknak, és akkor ők segítenek, tanácsokat adnak, stb. Ezekre megvan nagyon jó rendszer mindenhova, hogy ezeket hogy lehet, de ismétlem, ez csak akkor működik, hogyha a függő is szeretné, mert anélkül ez nem megy. Például pszichiátriára is csak úgy jönnek be leszoktatásra, hogy saját akaratból. Tehát az nem lehet, hogy mit tudom én, apuka a gyerekét 2 lábbal berúdos, hogy már pedig te itt most le fogsz szokni, mert az úgyse fog menni. Mert akkor ellenkezni fog, meg nem veszi be a gyógyszert, meg nem úgy csinálja, nem úgy jár csoportterápiákra, stb. Jó, úgyhogy ez a 3 dolog nagyon fontos. Na, még egy picit kitérünk a parti drogokra. Ez a definíció. Nem olvasom fel. Lényeg az, hogy könnyen bele lehet juttatni a piába, a buliban. Általában olyan poralapú, gyorsan meg is lehessen tőle szabadulni, stb. Ez a definíció. Ezeknél már van 1000-szer újabb dolog. Nem követem, megmondom őszintén, olyan hű, de nagyon napra készen ezeket a cuccokat. Nem is találkoztam vele, hál' Istennek. De van, és a mindennapokban is, és Szegeden is nagyon sokat lehetett hallani erről, és már itt egyébként Szolnokon is szerintem simán egy-egy szórakozó helyen mindenképpen lehet vele találkozni, és vigyázni kell, mert ugye ez pont az a lényege ezeknek, hogy akarata ellenére valakit megfogsz. Hát most ez a vigyázz magadra, meg olyan barátokkal menjél bulizni, akik tényleg vigyáznak rád, mert amúgy szerintem igen nagyon veszélyes. Jó, figyeljetek arra, hogy sima pohár, nem hagyjuk ott csak úgy random. Most már csinálnak ilyeneket, ezt múltkor TikTokon láttam, hogy ilyen scrunchiba van ilyen kis gumival, és akkor így rá lehet húzni a pohárnak a tetejére ilyen kis fedő. És tök jó, mert hogy nem tudnak beletenni semmit. Vagy bontatlan üveg, vagy valami. Jó, tehát ezek ilyen praktikák, amiket így meg kell tanulni. Nem azt mondom, hogy nem menjék bulizni, mert na, hát én is, de hogy vigyázni kell, mert nagyon csúnya következményei vannak. Jó, itt most mindenki lány, de fiúk is. Most nem azért, mint ugye a lányoknál, amit itt akarok a következményekkel, hogy mondjuk esetleg azért, mert hogy megerőszakolják, ilyen is rengeteg van. Hál' Istennek én főleg olyasmikről tudok, amik meg lettek akadályozva. Tehát vagy a haverok közbeléptek, vagy a pultos srác úgy hívta a taxit, hogy akkor hapsikám, húzzál le, csajok, ti megüljetek be, mert akkor már úgy tudom, hogy akkor már megitták, csak későn jött rá a pultos. Szóval, hogy ilyen is van, viszont fiúknál, most nem azért, de náluk is lehet ez a megerőszakolós vonal, de a nagyobb dolog, vagy a nagyobb hogy elmész, mit tudom, 10x ezer forinttal bulizni, és hogy egyszerűbb elvenni a pénztárcádat, hogyha ki vagy ütve a drogtól, meg megvernek, meg ott hagynak az évben. Tehát ilyenről is lehetett hallani, Szegeden is amúgy volt olyan, hogy felültem a villamosra, összetalálkoztunk egy ismerősnek az ismerősével, és ilyen nagyon-nagyon szarul nézett ki szegénykém, ő egy lány volt, és akkor kérdeztük, hogy hát mi baj van, hát, hogy tegnap voltak a Jatéban bulizni, és hogy nem emlékszik így mit tudom én, ilyen hajnali 2-től semmire, de ilyen se kép, se hang. A kórházban ébredt, kiderült, hogy valami opiát származékos cuccot beleraktak neki a piájába,
és nem akarták elhinni a kórházban, azt hitték, hogy csak részeg, csináltak neki egy labort, és kiderült, hogy tényleg bedrogozták. Az volt a szerencséje, hogy olyan haverokkal ment, akik figyeltek rá, és bevitték a kórházba. Szóval, hogy tényleg testközelből lehet tapasztalni, van ilyen sajnos, vigyázni kell magatokra. Jó, hát olyan is volt, hogy mondjuk az nem tudom, hogy pont, de az is szerintem ilyen kábítószeres cucchoz tartozott, hogy elment egy ráadásul fiatal lány, elment valami házi buliba ott, hát, hogy többen is megerőszakolták ezt, nem tudom, és a gyerek az megszületett belőle, nem lehetett tudni, hogy ki az apa. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon kell vigyázni. Nagyon kell vigyázni magatokra buliban, mert amúgy meg elkerülhető. Levi? Ha tudjuk, hogy megtörtént a baj, tehát a piában már benne van a cucc, és én ezt megittam. Mi az első lépés, ami hogyha nekem kiderül, hogy akkor baj van, akkor hol sürgősségi. Azonnal sürgő. Igen. Egyrészt azért, mert nem lehet tudni, hogy milyen mennyiségben kaptad a szert, és hogy az a te szervezetedre milyen hatással lesz. Lehet, hogy nem lesz tőle olyan komoly bajod, de jobb egy kórházi, meg egy felkészült környezetben végigcsinálni egy ilyen eszméletvesztős, nem emlékezem, mi történt velem, stb. Történetet, mint hogyha mondjuk otthon nem biztos, hogy tudnak úgy segíteni. Szóval szerintem érdemes sürgire, meg kell ott, hogyha ott vannak a haverok veled, meg kell mondani, hogy nem full részeg vagy, csináljanak egy vérvizsgálatot, mert úgy gondolják, hogy került valami a piádba. Ha normális az orvos, akkor elhiszi és megcsinálja. És akkor kiderül, és abban, igen, tudom, ez egy elég hülye kifejezés volt, van, amikor hajnali 3-kor nem lesz kedves, és azt hiszi, hogy megvan az a bunkóbb típus, aki azt hiszi, hogy jó, van, csak részeg. Reméljük, hogy nem ilyenekkel fogtok legtöbbet találkozni. Bízom benne, hogy azért ebből van kevesebb. Mindegy, lényeg az, hogy sürgősségi, és akkor ott tudnak segíteni, már folyadékot tudnak ugye infúzióban bekötni, az gyorsabban kiviszi a szervezetedből. Esetleg, hogyha van valami rohamszerűség, ami kezdődik, abban is tudnak segíteni, 1-2 benzodiazepinnel, meg ilyen egyéb szerekkel, azok nem rosszak. Úgyhogy én azt tanácsolom, hogy ilyenkor ez, illetve ugye ebből rendőrségi is úgy lehet, mert ezt akár jelentheti is a kórház, illetve az orvos, hogy ilyet találtak, és akkor elindul a kivizsgálás. Nem hiszem, hogy túl sokra jutnak, mert ezek tipikusan azok, amiket hogy bizonyítasz be. Mármint, hogy nem azt, hogy mert az ott van, hogy a laborban látszik, hogy benned van, de hogy kirakta bele, meg mint, az már nehezebb kérdés. De igen, tehát ez szerintem ez a legjobb megoldás. Jó. Designer drogokhoz hasonló, mint a parti drogok, már nem teljesen. A designer drogokról csak annyit kell tudni, amit itt láttok, hogy ezek már laborban készült szerek, újak. Molekuláról molekulára változgatják. Van egy bizonyos C-lista, tilalomfa, ami ennek az a lényege, hogy az összes kábítószer hatású szert azt a rendőrség vezeti. Ezek az illegálisak. Hogyha egy CH3-at megváltoztatnak rajta, már nem illegális. Jó, tehát ezt úgy veszik, hogy online megrendelik, ezek látjátok ott valamelyik sorban van, hogy ilyen zseppénz drogok, mert olcsó. Nagyon-nagyon könnyen hozzá lehet jutni. Viszont ezekkel az a baj, hogy úgymond nincs tesztelve. Magyarul az első tesztalany az, akinek kiszórják. Tehát, hogy ez hogy fog hatni az emberi szervezetre, meg hogy fog hatni bizonyos egyénekre, arról fogalma sincs senkinek. És ezért nagyon veszélyesek. Úgyhogy ezekkel erre kell figyelni, főleg halucinogének és stimulánsok tartoznak bele. Látjátok, nem ismerjük nagyon a hatásait, pont ezért, mert hogy nincs, tehát még állatkísérleteket se csinálnak, tehát hogy te vagy így az első patkánya, aki ezt kitalálta. Igen, ez a tilalomfa, és akkor ez a C-lista, ez pedig
egy ilyen ideiglenes lista, ezekre kerülnek fel ezek, amiket így találnak. De ez is olyan, hogy igazából nem nagyon tudják napra készen frissíteni a dolgokat. Szóval, tehát ez a legálisan árulom a drogot, de aztán ki tudja, hogy mi lesz belőle. Úgyhogy az alsó az egy kicsit ilyen jogi történet, hogy ezeknek a célistás szereknek igazából a fogyasztói azok csak szabálysértést követnek el, tehát azok max pénzbüntetést kapnak, viszont a terjesztői az bűncselekménynek számít. Tehát a függőségnek akkor van vége, amikor találsz valami mást, amivel lehet ezt helyettesíteni. Mi az a más? Ötlet van erre, hogy mi lehet ez a más? Mondjuk, hogyha valaki, most vegyük a legegyszerűbb példát a mai napokban, Facebook, csak azt látjátok folyamatosan, és mondjuk az életét, vagy Instagram influencerek behálózták, és csak erre koncentrál, és már teljesen rá van, jó, ezt nehéz ugye meghatározni, hogy ki mondjuk social media függő egy idő után, de azért lehet egy ilyen, hogy segítek neki? Én, mint a barátja vagy az osztálytársa. Hogy próbálok meg neki segíteni? Már ha nem akar, akkor nem fogja letenni, de hogy próbálok meg neki segíteni? Nagyon jó. Elrángatom moziba. Közös programokat csinálok. Olyan szituációkat teremtek, ami helyettesíteni tudja azokat a pozitív érzéseket, amiket mondjuk a Facebook vagy az Instagram okoz nála, vagy a kábítószer, vagy a cigaretta, vagy a bármi, az alkohol. Olyan pozitív szituációkat próbálok teremteni, ahol jól érzi magát, hogy utána inkább arra húzzon, és rájöjjön, hogy nem feltétlenül csak az egy lehetősége van boldognak lenni. Ez most jelentheti azt, nagyon jó volt, hogy elmegyek moziba, elmegyünk együtt fagyizni, mit tudom én, tényleg bármi, a legapróbb dolgok is nagyon-nagyon-nagyon sokat számíthatnak egy ilyen szituációban. És ennyiben tud segíteni, és támogatod. Hogyha tényleg úgy dönt, hogy ő leszeretne szokni, és abba akarja hagyni, akkor ott vagyok mellette, és támogatom. Jó, és ez szerintem ez a legfontosabb, és ez a take-home message, hogy te is, mint egy hétköznapi laikus személy tudsz segíteni valamilyen szinten. Úgyhogy én már amúgy ennyit szerettem volna nektek mondani,